Na, sziasztok, akkor ismét egy kis Dragon Age Inquisition. Elkezdte fürke ujjak és kiválaszt jelszámokat, mint az hogy. Na mindegy, akkor. Hmm. Hmm. Du-du-du-du-du-du. Hmm. Micsoda kép.
Jégvárban őrzött rab ítéletre vár. Someone emptied a whole bag of turnips into the fire. Ah, Maker, the smell is everywhere. I was going to use them for dinner and then... I can't recall who took them. Építkezési jelentésre alá. Valakon az egyik simító munkásom Karin leesett az állványzatról. A burkoló kövekre zuhant, még egy órán át lélegzett, de szeme csukva volt. Meghaltak ártalan beli nővérek pedig lepelbe tekerték. Mit kellene tennünk? Művezető. Mondd meg nekik, hogy helyezzék nyugalomra azok mellett, akik menedék óta elveszítettünk. Az Inquizíció hozott áldozatát feljegyzem, munkatársait. Irányítsd át egy másik helyszínre is, ha szükség van rá, add nekik fizetett szabadságot. Gondoskodj róla, hogy minden munkás biztonságosan dolgozhasson. Háborúban nem verseny. Sietségből semmi jó nem származik. Ha közben ártunk a magunknak, mindannyian az Inquizíció tagjai vagyunk. Mondd ilyet, úrnő. Kérelem a harcokba való részvételre, az zászlókat elhelyezni a munkásokat, fontos a feladat. Zászlókat elhelyező munkások, fontosabb feladatokat kérnek. Többen szeretnének edzeni karddal is, hogy harcolhassanak, és így közvetlenül szolgálják az Inquizíciót, ezért utaztak ide. És hogy csatlakozzanak a háborúhoz, nem azért, hogy felöltöztessenek egy erődöt. Nem mondhatnám, hogy nem értek egyet. Művezető ellenségeink lyukat vágott az égboltba. Amit mindenhonnan látni, lentről nézve, nézzünk fel rá, de nem kell, hogy megalázkodjunk előtte, ezért tudunk harcolni. Mert sokan vagyunk, ezért vagyunk sokan, mert az Inquizíció inspirál minket. Az Inquisitor azért tud minket inspirálni, mert egyre növekszik a hírneve. A hírné pedig része pedig abból elér, hogy az ideutazó népeket fogadja. Ez pedig nem más, mint a te munkásait munkája. Nem hiúság, hanem tisztelet. Nem taszító, hanem felemelő. Az ő ügyességük a munká így nagyobb veszélyt jelent az ellenségei nézve, mint számuk félig képzett katonaként. Impressive, is it not? Fit for a leader, meant to show influence and the burden of it. It is where the Inquisition will sit in judgment, where you will sit in judgment. Who will I be judging exactly? Those who have done wrong. You will know of them, at the very least. All this presumes they have survived their initial encounter with you, of course. Still more lives in my hands. You are a beacon of law, Inquisitor, as others retreat from responsibility.
But this needn't be bloody. The Inquisition's sovereignty is derived from the allies who validate it. You are both empowered and bound. Justice has many tools. If their application is clever, execution may even seem merciful by comparison. Is there anyone I should judge? Take the throne when you're ready. We will bring him before you. This was a surprise. After you return from the bogs, we discovered this man attacking the building with a goat. Chief Movran the Under. He feels slighted by the killing of his Avar tribesmen, who repeatedly attacked you first. What should we do with him? Where should he go? You answered the death of your clan with a goat? A courtroom? Unnecessary. You killed my idiot son, and I answered, as is my custom, by smacking your holdings with goat's blood. Don't look at me. No foul. You meant to murder Tevinters, but got feisty with your Inquisition. A red-headed mother guarantees a brat. Do as you've earned, Inquisitor. My clan yields. My remaining boys have brains still in their heads. Kaszitron megszerezve. Jaj, nem sok információ volt, csak hogy mit tudom mi. Oh, I don't know. He could go in that... what's it called? A gibbet? Chief Movran, you'll be placed in a gibbet to serve as an example to... someone. Then probably released. Gibbet? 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 Ennyi volt? Ennyi most... You recall Gerion Alexius of Tevinter. Ferelden has given him to us as an acknowledgement of your aid. The formal charges are apostasy, attempted enslavement, and attempted assassination, on your own knife, no less. Tevinter has disowned and stripped him of his rank. You may judge the former magister as you see fit.
I remember what would have happened to Thedas if his treachery had succeeded. I couldn't save my son. Do you think my fate matters to me? Will you offer nothing more in your defense? You've won nothing. The people you saved, the acclaim you've gathered. You'll lose it all in the storm to come. Render your judgment, Inquisitor. You swore to the mages you'd help them. I will have you uphold that promise. Fiona will take charge of you. Any knowledge, favor, or coin you own will go towards the mage's future. A headsman would have been kinder. Na, ez volt a feles. Elévült hülyeség, kecskével dobálgattam erre, mit tudom mi. De ahhoz képest ide nem tudom még se eljutni, itt valamiért van egy felkiáltója. Ide se tudok beutazni. Miért van itt egy gyors utazási pont? Meg miért van egy külön hálóteret? Nem mindegy. They have certainly spared no expense. És ott még ez viszonylag kiderült, hogy a kovács művetben van egy láda, mint amit a második részben. El lehet raktározni fegyvert. Majd újdonságként behozta, hogy most már lehet a ruhák kinézetének a színét változtatni, de annak se. Vagy a pár kinézetét. Keres alapanyagot az udvarokhoz. Ez egy mindennapi hivatalos szabadidőről. Ez akkor automatikusan át is öltöztetik nekem. Hát nem igazán. Tehát ez a maszkos baromság, mint az orlézek, nem tudom mi értelme. Klasszikus jutas öltözkedés hangsúlyos karmazinvörös királykékkel öltöző. Ebben a király elé járulhatsz. Hivatalos azurkék szenzáció, mely háborút hirdet elítéltetnek
előítéleteknek és győzelmek arat felettük. Kállánhedi naplemente. Akár egy ragyogó naplement az X. Kék tavonál megrobol tűz és víz, soha nem véget ér. Elegáns táncát. Éjféli torony, különleges ízdé. Hivatalos öltözékből rejtve sötét színek és hangsúlyos ezüst. Éjszaka égbolt a csodáit is vesz. Ki kéne mindegyiket próbálni most. Az Inquisition számára készít, aki lehet elmétségi gyakorlatosságot kíván simán. Egyszerű, redőzött anyag gazdag barna színek. Fehér, rikító, vörös alsó. Vagy kezd mindegyik, ez alapanyag kell, vagy most ezt nem értem, hogy miért nem öltözött úgy. Miért? Miért? De csak duplánkek? Ja, jó, átöltözött. Az mindig ilyen átöltözik, mikor ide bejövünk ebbe az erődbe.
kicsit újdonságként, vagy most mindegyik karakternek itt behozza itt nekem a specializációlást. Csak úgy látom, mindegyiknek van egy bizonyos után egy ilyen ami, ha is mit tudom, meg beteszem ezt, vagy ilyen, ami a fókuszt használja. Most már elérünk az a ponthoz, most már amikor dönteni kell, melyik nyolcot használjuk aktívul. Most akkor Celeste a képét 10 mágos lenne, abban is mi a fene? Hát nem annyira, mert tudom furcsa, hogy... De még ez is szintezve van, az a meteoritesek. 15, 30 vagy 55-öt 10. Milyen napon az enyém is. Hát ennek nincsen. Csapattársadnak jobban elágazó. Ja, még egy ezen homma micsodán külön még így valamelyik így ki lehet. Mint az első részben, hogy megkérni, hogy valamelyik tanítson meg. Mit tudom. Hát vagy az alapot, amit az játékban a homályrés jegyét, vagy valamelyik mást.
Most ide mielőtt feljön. Inquisitor szakosodása. Eljött az idő, hogy az Inquisitor elsajátítson egy harci technikát. Csak is a legjobb kiképzők jöhetnek szóba. De ez a dolog, hogyha most egyet kiválasztok, az van, nem tudom, a Kovács műhelyből az, hogy újraosztom a pontok, akkor ott ugyanúgy a specializációs, akkor gondolom újraosztható. Mert azt hiszem a Kovács műhelyben van egy olyan micsoda, amit meg lehet venni, hogy ami újra a karakterek pontjait osztani. Attól függően, hogy kinél használom fel. Ja. Na, elvileg vettünk fel egy, meg a rónával foglak. The Arcanist has arrived. You should see for yourself. Hát az Artifactor, az nem tudom mi most... Az azt én azt tudom, hogy vérgyilkos, de a Tempest meg a templomos, de az Artifactor, az nem tudom mi. Kutató, vagy most minek van? Hello there. Egy törp. Well, don't just stand there slack-jawed. Let's figure out what you need. Dagmar, ez nem az volt, amelyiket elküldtük a körbe annak idején az első részbe. De az szerintem az Orzemár úr szeretett volna a mágus körbe eljutni. You're the magical advisor? Oh, you're her. The Inquisitor. I'm Dagna. Arcanist Dagna. It's an honor, your worship. Is that it? The hand anchor mark? It's pretty. Reach was pretty too. In a destroy everything sort of way. Azonban más tészta adjuk, ha nem küldtük el, volna most itt valaki más lenne. Gondolom. I welcome you to the Inquisition and look forward to your contribution. Me too. I've heard some impossible things. I love impossible things. Those are the best to make, well, possible. I've looked at Harrod's devices. Precision is fantastic, but typical. Mundane. Old thinking. No disrespect meant to the classical trades, but you need a new perspective. I've made adjustments. As long as I keep making them, you can craft just about anything. Almost safely.
that you do, exactly? I was born to the forge. That's literal in this mythcast. So the hammer and tong, that's like a heartbeat. But you've a man for that already, and a good one. I'm here because of my passion for magic. Magical study, magical theory, magical enchantment, and through it, the manipulation of masterworks. I studied it all with an objective eye. No secrets, no fears. That lets me apply principles like no other. Maybe one other, but I don't have that wonky of a mind, so I still kind of win. Bár az érdekes, mondjuk itt zsivány karakterre játszanak, itt a mágusokat támogat. A mágus karakter játszanak, mondta a templomosokat. Kicsit ellentmondás a kettőbe, de bár ott kiderített, hogy különben a templomosok vezetőjét egy irítsék démon cserélt vele szerepet. What's the story with enchanting? Lyrium is the heart. In certain rational patterns, it beats like something alive. That's how I see it. So, a mage can make your weapons do things, but with the right runes, the right rarities, your toys become wonders. It's the one thing mages can't do. Drives them mad. Literally. Dwarves are resistant, so it doesn't affect us. Mostly. You have the ability to make exceptional weapons and armor. Masterworks? There's an art to the forge, as well as enchanting. You need an ear for it. And hands. Eyes, too. Nothing bad to say about Herod on that front. He's wonderful. But there's this little more needed. With the right bits, an edge can be more than an edge. Armor can do more than protect. A hue can be just a bit brighter. In short, smithing can be more. In short. Another time, Dagna. Of course. Bring me what Csak you utána elég jó I'll make struktúrokat sure lehet it goes eszembe, just majdnem right. sok minden dobott a irítség démon. Vagy mindig van, a sárkányok ellen harcol az ember. Mind your step for things, Inquisitor. You seemed impressed by the anchor. What does it look like to you? I heard what everyone says what you heard Coryphia say. It's a long chain of who said what's. To me, it says key. But keys do a lot of things. Open, lock, switch. Some open one thing, some open everything. It sounds like Coryphius made it to open, but it looks like you can use it to close. It may be that simple. It sure is pretty. Wish I could see through it. Hát a más tiszt, hogy most elvileg meg van fordítva, most nem az, hogy homályra is nyit, hanem inkább elnyelik vele a dolgok. Where does a dwarf go to study magical theory? Get out. I asked myself that question for years. Turns out, not in Orzammar. I had to start at a circle. I had help, though. A Grey Warden, and I am forever grateful. With that sanction, I visited a half-dozen circles. Wonders I've seen. And with an objective eye, I can spot where they overlap. That's a surprise for every teacher. It's a grand tradition, and it works so well with new thinking. Na, akkor most beszéljünk a első What's rész. the Grey Warden who helped you start your studies? Not any Grey Warden. The Grey Warden. The hero of Ferelden is a hero in Orzammar, too. Then he died killing the archdemon. I cried so hard. I'll never know the difference he made in my life. The Warden affected you in a special way. Talk to anyone, they'll say the same. It was a dark time. There was one light. He saved us. He saved me. You gave up so much, left your home. Was it really that amazing? Yes. I left my home and my family, but I just knew I could be more than a smith. I wish my people weren't stuck in the past, and I regret that my father couldn't imagine another life for me. But I don't regret what I did. Your years of study have paid off.
Oh yes, the mages said I brought a valuable perspective. I've even presented my work to the College of Enchanters. I wanted an exchange. The surface could learn about lyrium smithing and Orzammar would gain knowledge of magic. But now there's no college. And so far as the Shaper is concerned, they're castless. So you're getting my best work, Inquisitor. Let's make some great stuff. All right, rein it in. You have work to do. Right, sorry. I get carried away when I think of it. Ready when you need me. Ready for anything, Inquisitor. You were quick to join the Inquisition. Is there something you want? How could I waste a chance to get close to you? And Corypheus? My goodness. And actual physical rifts in the Vale? Also dwarves? We don't dream. So when mages talk about it, I can only, well, dream what it would be like. So there's that, and all the things you'll probably find, and what I'll get to make. Rules are different here. Plus, you're paying me a lot. Like, wow, so much. What qualifies you to be an arcanist? I took the title because I'm a magical researcher, philosopher, and master of practical application. And I like it. I can't actually do magic because I'm a dwarf, but that also means no risk of possession. Safer than a mage. It means that every skill I have, I've learned through reason and understanding. Coming from the Smith caste, I know the value of mastering a craft. Did you know dwarves invented enchanting? Probably. I'll see you later, Dagna. I can't wait. Ez mi? Van a következő... Meg egy felkiáltójában. Van 1 millió felvászló, de... Gondolom csak egyet hagy ki. Nem tudom, miért ez a párva lenne. Valami orléziai stílus. Ezek nem tök, nem sok értelmű vettem a ticamázáson, de... Vagy akkor az egy kunári stílus lenne? Lényegében csak a felső üvege más kiosztás. Ugye a felújítás után így fog kinézni. Mivel itt.
Szövetséges admin botja megszerzi. Jó, ez az átfestés, de... Anything you need? Any thoughts about our new tenant? You sure she doesn't own the place? Acts like it. No offense, it needed work. And fine work she's done to it. And for you. Don't mind me. Been a lot of change lately. Cheery as sugared flowers she is. Hát divatos, hogy az jégcsapok lógnak a I'll be back környezetre. later. I'll be here. Fertile ground even here. This hold has everything. Ah, Inquisitor, you have finally come into your own. The Maker has put you on a difficult path. I pray you walk it safely. I remember our talk out there before we found Skyhold. It wasn't just the Maker who put me on this path, was it? The Inquisitor could never have been Cassandra, or Liliana, or me for that matter. We are too political, too tied to the Chantry and all its failings. But I did not make you stand against Corypheus. I did not make you risk death to save the people of Haven. Only you could be the Inquisitor. I only pray the power of the Inquisition is enough. I'll do my best to earn this. You earned this in Haven. The Maker has chosen you to deliver us from Corypheus. You have the faith and support of everyone here. Never forget that. Now, was there anything else? Can you tell me how our people are doing? What would you like to know? How are our forces at Skyhold doing? Still in shock, for the most part. To see Haven destroyed so soon after the Conclave. You saved many, but still lives were lost. And traveling through the wilderness did not make treating injuries easier. For all that, though, more people arrive every day. Some are refugees, but others want to help. Your Inquisition is growing. I pray you use
Do you have information on people elsewhere? The refugees in the hinterlands are desperate. Without help, starvation or war will claim many lives. Villagers in Crestwood are besieged by their own dead. They have sent word begging for assistance. People are vanishing in the hills of Emprise de Lyon. It may be demons or something worse, but they are terrified. More than that I cannot say. It is a chaotic time for all in Olay and Ferelden. Farewell. Farewell. Inquisitor? Growing up Dalish, I heard little about your chantry. Can you tell me about it? Of course. Too many think that the chant of light should only be sung by humans. The truth is that knowledge of the Maker and Andraste should be open to all who wish to learn of him. We believe the Maker created us, and that mankind's sinful nature caused him to turn away. With Andraste's blessing, the Maker will forgive mankind once the chant of light is sung from all corners of this world. Why does the chantry allow only human women to become priestesses? The official doctrine is that elves and dwarves have turned further from the Maker than humanity. And as for men, the chant holds that they are more vulnerable to anger or passion. But in truth, it is simply political, added after Andraste's death, like too many of our beliefs. If you don't believe these restrictions are what Andraste wanted, why haven't you tried to change them? Has the current state of the world not taught you the folly of fighting too many battles at once? I chose to use what power I had to help peasants forgotten by the nobles of Olay. I believed there would be time to address their inequality under the chantry once we had saved them from starving. There were calls for an exalted march to put down the Mage Rebellion. What was your opinion? It was ignorant gossip. An exalted march only succeeds when it carries the will of the people. Even then, it cannot be undertaken lightly. People are too easily frightened. We cannot destroy everything they fear. An exalted march is justified only against a true threat to this whole world. It is an offense to the Maker to use it as a political bludgeon, or as a means of spreading the chant of light. A pity voices like yours were not louder when an exalted march crushed my people. That is a hotly debated matter in some circles of the chantry. Your people had conquered Montsemerd and threatened Valreo itself. They were not helpless victims. But even then, Olay was the only nation to provide troops. It was hardly an exalted march of all the faithful. The Maker wishes his world to spread by example, not by war. We win no converts with blood. What is your stance on magic? Andraste put it simply. Magic must serve man, not rule over him. However, those words must be put into the proper historical context. Andraste led a rebellion against the Tevinter Imperium, whose magisters controlled most of the world at the time. Even then, she never called for all mages to be put to death. She believed in peaceful coexistence. I don't recall the Chantry being as tolerant of magic as you describe. No. The Chantry is an imperfect vessel, pulled in every direction by those who would steer its course. Yet the Templars rebelled precisely because divine Justinia was not restrictive enough. Perhaps the Inquisition will find a better way. Farewell. Until next time. Herald of Andraste. Can you tell me anything about Corypheus? I know nothing of the man personally, but the Chant of Light speaks of what he claims to be.
all their power, their triumphs, the mage lords of the winter were men and doomed to die. Then a voice whispered within their hearts, "Shall you surrender your power to time like the beasts of the fields? You are the lords of the earth. Go forth to claim the empty throne of heaven and be gods." That was one of the old gods speaking in their dreams? Yes, Dumat as I understand it. In secret, they worked magic upon magic. All their power and all their vanity they turned against the veil, until at last it gave way. That sounds like what happened with the breach. Very similar, Inquisitor. Above them, a river of light. Before them, the throne of heaven waiting. Beneath their feet, the footprints of the Maker, and all around them echoed a vast silence. But when they took a single step toward the empty throne, a great voice cried out, shaking the very foundations of heaven and earth. Corypheus said he found only chaos and corruption. The chant of light said that it was beautiful until the Maker himself spoke. And so is the Golden City blackened with each step you take in my hall. Marvel at perfection, for it is fleeting. You have brought sin to heaven and doom upon all the world. Corypheus seemed so certain that he heard nothing. He described it as dead whispers. Bitterness, perhaps? He paid a high price for his crime. Violently were they cast down, for no mortal may walk bodily in the realm of dreams, bearing the mark of their crime. Walking bodily in the realm of dreams is exactly what Corypheus said he did. But the mark... could it be related to the mark I bear? I cannot say. Perhaps Andraste saw clearly and we misinterpreted her words. It was always taught that the mark they bore was the shape of Darkspawn. Bodies so maimed and distorted that none should see them and know them for men. That is all I know of your adversary, Inquisitor. Some of the chant of light describes what we've seen and what Corypheus said, but not all of it. The chant of light is the work of mankind. We of all people must accept that mankind is fallible. Listeners may have misheard one of Andraste's songs. Just one word sung incorrectly could change everything. And how many verses were stricken or changed for foolish political reasons, like the Canticle of Chartan. Still, I would trust these words over any spoken by Corypheus. I hope they help you. Mm-hmm. Mm. Inquisitor, Elan Vemar. Honored to represent the College of Herbalists and offer my services as apothecary. My colleague Adan was clear about the worth of your cause. I look forward to assisting him. I look forward to working with you. And are you? I wasn't sure what to think of you people, but recent events have put those doubts to bed. All the mundane needs of Skyhold will be well tended. If you note anything special, let me know. I'm here to serve the cause we must. Your worship? What is your evaluation of our supplies? We are well supplied, and I foresee only better to come. Are there others who could come to Skyhold? They are helping now. I have contacted many of our finest, and their influence is not inconsequential. They are not, shall we say, prone to take the field, but we will be well supplied. I take it you're a city elf, not Dalish. It's not a useful identifier. I am an elf. I was raised away from the Dalish. No, I do not know their customs. I'm sure that much was immediately obvious. It's of little concern.
I have skill enough to be evaluated by what I can do. My associates appreciate my work. Where did you receive your training? I studied with Adan after he left the service of the King of Ferelden. Well, when the king was no longer there to serve. Our College of Associates tends to meet informally. I've since been fortunate enough to serve various heads of state. They are all as good as another, truth be told. My skills and contacts are better suited to more imminent need. As you were. Of course, Inquisitor. I am at your service. As you were. Of course, Inquisitor. Ültess magot a Igbács kerti cserepeibe, hogy gyógynövényeket ne vehesse felületekhez. Találd meg ezeket a magokat. És mi? Mert lehet megoldani, hogy ne legyen itt ebrium, vagy ilyesmik. Közönséges vagy ritka? Vérlótusz. Ritka mi a kristályharang, vagy a mit tudom, vagy a királyi tünde gyökör. Építkezési állványzat. 3 nap alatt 3 beomlás. Több homokzsákra van szükségünk. Szinte lehetetlen horgot tenni a kövek közé. Ezt lehet úgy építették, hogy kitartson. Pont emiatt kemény küzdelem a felépítése is. Berinó tetőfedő jóváhagyva. Az Inquisitionnak éplábú emberekre van szüksége. Morris úr, szállásmester. Tetőfedő, hát? Nem ács, hanem tetőfedő. Thanks for my life in Haven. You've all sorts serving now. If that means change, so be it. Ne. Egy inkvizíciós ügynöknek írt levél. Drága vérből. Egyre büszke vagyok rád. Oly sokat hallottunk az inkvizícióról a faluból. Örömmel tölt el, tudod, hogy te is kiveszel a részét belőle, sajnálom, ama menedékben történt. Gyújtok majd egy gyertyát a káptalamba az elesetteknek. Kérlek, vigyázz magadra, tudom milyen vagy, mikor sokat dolgodik, és a világ sohasem forog kocka. Elég magadra kell vigyáznod, hogy megmenthesd a világot, tudod? Ne felejts el enni. Még mindig a hegyekben vagytok? Biztos hideg és nyírkos a levegő. Miért nem egy országelvi erődbe költöztetek be, mikor közelebb lehetnél az otthonodhoz? Hát, öltöz melegen, küldök neked egy takarót. Minden esetre írhatnál gyakrabban is. Nem értem, miért nem mondogatod el nekem itt. Mit csináltok? Nem szabadna titkolóznod az édesanyád előtt. Örök szeretettel, anya. Utóirat, ha úgy érzed, hogy a lelkész névre kellene címeznem a levelet, így nevezett téged ott, nevezetnek téged ott. Miért? A te neved BioWare. Quigley. Ez egy jó név. BioWare nagybátyád neve volt, harcolt a Dénfolyón melletti csatában is.
Mindannyian nagyon büszkék vagyunk rád. De szégyelled a kapott nevedet? Miért? Szégyelled, Wilbur. Na csak egy kamot fogok itt a Körkvor bajnoka. Bár micsoda, van egy településnél vár bennünk, vagy hú, területen, na említett valami nev. Ups, így is lehetne. Hát egy kicsit mint az zöld hátterélét bolckodna az ember gyáva mosva a háttéron. Halványabb szín. What? Te meg mit csinálsz? Itt valami lyuk van, vagy mi? Egy hiba a játékban. Ups. Teremtő arája, teremtő babácsik egy. Én csak egy vagyok, a te neved szóltam. Kik előttem eljöttek szolgálni, megismerik majd a te dicsőségedet.
Őértük érkezem. Majd meglátják, mit nyerhetek. És bár számunk kevés a szél ellen, a tiaid vagyunk. Megpróbáltatások éneke. It's looking good. Not good enough, but good. We've stopped losing at least. Faster than you thought. Admit it. I admit it. Honored, Inquisitor. Gotzi Sturhald. Did my part on the walls. Now I'm on this strange collection you've brought us. Don't know it's worth to the fight exactly, but it's good workmanship. Any ideas about the origins of these reliefs? To Vinter, early. It's in the tool marks, the grain. That's hard dust mined from the 100 Pillars, if I know anything. Oh, I suppose the scene is probably full of Tevinter robes, too. The 100 Pillars? Damnedest things. Massive spires that aren't stone. It's like a mortar. Don't know more than that. Strong, though. Where did you learn your skills? Orzammar. Carved a few statues in my day. And before you ask, yes, I chose to leave. I carved a paragon who turned out to be a sodding madwoman. Couldn't stand looking at it. The memory of a dwarf, right? Do you have insight into the stories these tiles are supposed to depict? Tell you what, you finish one, and I'll write it up. Who better, right? A good dwarven perspective. Another time. Így nem sok tudománydarab, mozaik darabot találtunk, de... Itt a 7-ből 12-ből 7-et, illetve 12-ből 1. Csak hogy kimegyek aurat, az jó. Mert itt van egy lefele menet oda. Hát nem hiszem, mert ez... Ütési jelentő fal felületek festék, vakolat kőlap, vakolat kő. Előző lakók újra meg újra átvakolták. Legtöbb kemény, néhány rétegig legszívesen kőig levernék. Ennek a helynek az ereje az alapokban rejlik. Hosszú távra költöztünk be, vagy az inkvizíciók csak ideiglenes?
Amszel kézműves munkálatot, csináld meg rendesen az Inquisition, csak akkor ideglenes, ha kudarcot vallunk, de mi nem akarjuk cserbehagyni az Inquisiciót. Morris úr szállás. Még az imént, mikor ebből lent voltál. Vivian. My dear Inquisitor, whatever can I do for you? Where did I find movers changing all my furniture? I'm sure I don't know, darling. Perhaps your old furniture was full of lice and fleas. What exactly is this all about, Vivian? I'll speak slowly for you, my dear. I know it's hard to follow. Setting malcontents loose among the population with no safeguards to stop them should they turn into abominations. Very wise. I rearranged some furniture. Lives are not thrown into jeopardy by this. Perhaps a little perspective is wanted here. You can't make me angry with a few words in a silly prank. I merely wanted to see what you'd do. You are the current leader of the Inquisition. It's good to know your limits. And now I do. Be a dear and run along now, Inquisitor. I have so much to attend to. Meg még letörik a működmet. Akkor ebben ott lent voltál, micsodákkal. Bekerültél mondjuk. Így egy kicsit... Whatever is the matter this time, dear? How can you possibly oppose freedom for your own people? Perhaps the Dalish are too isolated to grasp the realities of this world. All mages live lives of limited possibilities. We are denied fairness due to an accident of birth. But no one said that life was fair. The world is not made up of mages and Templars or circles and chantries. There is no us and no them. There are only people. People who must share a world which is not portioned equally among all. My own people want a larger share of the world, uncaring that they have already been granted great power. That's not their fault. They can't help what they are. Wolves cannot live peacefully among sheep, no matter how much they regret being wolves. The wolves howl and claw at the fences that hold them back. Take pity and you let them loose among the lambs. And what do the sheep do? Panic, and the scent of their fear drives the wolves to attack. You're taking the analogy a little far, don't you think? No, the example doesn't do the situation justice. Every creature knows a wolf. How do you recognize a mage? I care for the witch hunts that will come. I care for the angry mobs who string up mages on gibbets for the vultures. I care that my stupid brethren will kill and be killed by frightened people defending their families from monsters. I will stand in opposition to that, whatever you may do. Whatever is the matter this time, dear? Ja, most már feltettem neki, azt mondta, inkább a férfiakhoz vonzódik. I wanted to ask you about the Circle of Magi. Of course. What do you wish to know? What was it like to live in a circle? My dear, your question is the root of all problems with mages. I cannot tell you. Every circle was different. Their Templars were different, their politics unique.
and every person within each tower had an experience of circle life unique to themselves. Some people suffered and some were content, some were cruel, some compassionate, and some indifferent. The same is true of people everywhere, in all circumstances, whether they are mages or not. Nem félig meddig, mintha Morig ellene, csak ő a gazdagságra vágyik félig meddig. You must have been under constant supervision, being forced by Templars to live in the tower. Was that hard to endure? My dear, I have a suite in the palace and a wing at my dear Duke Bastien's estate. I've never been forced to live anywhere. Most circles allowed mages to live away from the tower, either on their own or in service to the nobility. All that was required was permission from the first enchanter. Some circles were harsher in their restrictions. Kirkwall was the worst, but it was the exception. Most were quite permissive. Perhaps too permissive in retrospect. Ja, be lehet menni, jó. Hogy nem enged be tőle, mert amúgy se nyílna ki lehet ez az ajtó. Ups. Hát, mindig mondják, ne spoilerezzek. Elhaltam. Need something? What can you tell me about this Corypheus? I'm not exactly an expert, but ask away and I'll answer what I can. How did you first encounter him? A few years back, I was dealing with some trouble from a Carter clan that went rogue. They were sending assassins after the Hawk family. We tracked them to a rune in the Villarks. It turned out to be a trap. Once you went far enough into the rune, there was a magic barrier that kept you from going back. The whole thing was a prison the Grey Wardens were using to hold what they thought was a powerful darkspawn. I've never heard of Wardens locking up Darkspawn. Why wouldn't they just kill him and be done with it? I don't think they could. From what we saw in there, Corypheus can control Wardens somehow. They couldn't attack him. The Wardens locked him up because there was nothing else they could do. He looks like some sort of blighted creature, but he speaks. What is he exactly? The Wardens who imprisoned him thought he was just a darkspawn. But you heard him ranting. He claims he's a magister. One who assaulted the Golden City, what, more than 1,000 years ago? It seems crazy, but if he's telling the truth, he's one of the people who caused the blights. You and Hawk both said before he was supposed to be dead. He was dead. We killed him. The only way for us to escape the prison Corypheus was trapped in was to go through him. We weren't going to just leave the door to his prison open behind us and hope he was dead. We made sure. All right. I think that's enough about Corypheus. No problem. Lots of standards. That'll guide the dragon right in. Hmm. By the time it's across the growing legions, that roaring pincushion Nem mindig ugyanaz. fights for
Még korábban ide voltunk bezsúfolodva, most már ez le volt zár. Vegyes elemek. Megteszek mindent olyan tehát, de itt kétfajta alapozás van. Végvárat több szintre építették, vagy újjáépítették. Mennyi energiát akarunk befektetni? Ha egyszer már összeomlott, nincs. Mi a garancia rá, hogy nem fog újra összeomlani? Jenny alapozási munkálatok. Két szó az Inquisitor, befektetés és bizalom. Csak annyira vagyunk erősek, mint a sorainkban leggyengébb akarata. Cassandra Pendergast. He's in the dead. He fights for the people. What people? Lady Inquisitor, Bonnie Sims at your service. I trust good secret was not too coarse. Now that you've come to some good fortune, you deserve an upgrade. As master of the tradesman, I stand ready to supply your every need. Who or what are the tradesmen? A following of sympathetic and profit-minded individuals who promote local craftsmen and fair importers. A guild of sorts. Although that implies counter-affiliations we are not interested in crossing. Our purpose in the Inquisition is legitimate and honorable. You will have what you need at honest prices. It's a shame Segret didn't survive Haven. It is, but one must continue. That's it? He was a shrewd man, but he was none too pleasant. Ja, ő volt a kereskedő. I shall make every effort to prove that this is an upgrade. Why are you a mere merchant if you're the master of this group? I wish to avoid the suggestion that I am a posturing commander atop a structure of malcontents. It is better to remain active, hands-on. Do you not agree, Inquisitor? What do you bring to the Inquisition? What you need, and more. It takes great coordination to make a remote location seem central. While there is no doubt the boutiques of Valroyo display the grandest of the grand, they do not travel. At least, not yet. We'll speak another time. Of course, Lady Inquisitor. Hát gondolom ez egy ritka fegyver lesz. 16-os szintű. Gondolom, hogy kétkezes. Hát ezt éppen meg tudnánk venni, de... meg még használni is tudnánk. Sőt, még fejleszteni is lehet. Üléskor a célpont felrobban, fegyversebzés 75%-ával megsebezve a közelben lévőket. Guardsman így. Hát ahhoz képest micsodát lehet nálam nagyon venni. Konári sisakokat fegyverek mellett. Jól tudtátok. Jegyzetüveg. Gondolom a rúnához kellett már ez a rúnak.
have never had better. Régen esküt tettél egy látónak, nem tudom, már elvilágult. Mégis nem teljesíti. Mi értelme ez a különböző lovnak? Úgyhogy harcolunk lovval. Inquisition? Mert itt fafaragó. This is just... it's something to keep their hands busy. I'm grateful you tracked me down when you did. As exciting as wandering the woodlands was, this is better. It's good to be part of something so important. Something that could change things. I'm pleased that you feel that way. Makes me sound like a Chantry sister, doesn't it? Some giddy new initiate. But so be it. I suppose you've earned my loyalty and girlish enthusiasm. You are who you choose to follow. Someone told me that once. Took me years to understand what he meant. There's wisdom in that. It was a chevalier who said those words to me. A powerful man, but never without honor. A true knight. We met as competitors in the Grand Tourney. He left me with that advice before we parted. Put aside his own ambitions to help me win the melee. I don't think I even thanked him. That was generous of him. He said I stood to gain everything, while he'd lose nothing. When it was over, he offered to mentor me, to teach me to become a chevalier like him. And I, young and stupid, turned him down flat. I just won the melee at the Grand Tourney. I didn't need him. I should have gone with him. Perhaps things could have been different. Nem fogadtuk és ki az. You're here now. A Grey Warden. It worked out. I suppose it did, didn't it? But I'm older, hopefully wiser. And I think I've chosen the right person to walk with. At your service. Varric's friend Hawk said there were suspicions of corruption in Grey Warden ranks. Do you know anything about that? Corruption? What sort of corruption? Corypheus. He's been known to influence the minds of Wardens. That could very well explain why so many have disappeared. If this is true, then all Wardens are in danger. Even you. We'd better find your brothers. I agree. If Hawk's given you an idea where to start, we should get moving immediately. How much do you know about Corypheus? Not much. I always thought the stories of magisters corrupting the Golden City were just that. Stories. I didn't expect them to be true, and I certainly didn't expect to find one of them still alive. Corypheus stopped being human a long time ago. Darkspawn don't have human lifespans, do they? No, I suppose they don't. They're unnatural and sustained by evil. It's been thousands of years. You'd think the Wardens would have managed to kill the first Darkspawn by now. Don't the Grey Wardens know everything about Darkspawn? You don't have to know how a Darkspawn came to be in order to kill it with soldiers, not his stories.
And the world would be better off if people focused on defeating evil rather than explaining how it came to be. Do you know if there are more Darkspawn like Corypheus? I don't know. I'm not sure any warden knows. Let's discuss something else. Let's talk about the Grey Wardens. You must know a lot about them. Ah, the Wardens. I'm afraid we're less exciting than we seem. How do the Wardens deal with archdemons? Short answer. Stick it with swords until it stops moving. Wardens are in all the stories. If it was that easy, anyone could do it. No, it really is that simple. Just because the archdemon is magic doesn't mean it can't be killed with swords. It just has to be a Grey Warden sword. Look, it's not the killing blow that's the problem. It's getting the dragon to the point where it's vulnerable, where it actually can be killed. There's no short answer for that, I'm afraid. Let's continue this at another time. As you wish. I'll be here if you need me. Akkor már is vagyunk. Hopp. Brasília biztos léptő. Még lovat is lehet vásárolni. Azért még a bicsodában voltál, nem? Inquisitor. Vagy nem? A kertbe. First, a full wheel of Antivan smoked cheese, and now 3 royals worth of crushed mint. They were right here. I remember seeing someone take them. I can't recall their face. Feljegyzés Égver konyháról megint. Ha valaki vala is megtudom, hogy kidobta a répát a tűzre, személyesen fogom beletömni a húst a rálagba. Donat ilyen fejszakács. Újra fel Égver konyhájából. Még egyszer mondom, kérlek, tarts távol a tündét a konyhántól. Továbbá, naponta ellenőriz a cukrot, hogy valóban cukor-e, nem sav. Donat ilyen fejszakács. Alá van fékentve. Ezt próbál meg távol tartani. Majd egy rajz, ami egy nyilvessző mutat egy falosz elnagyott képére. Ellátmány igénylés burgonya 500, liszt 50 zsák, szárított bab 500 zsák, sósús, amennyit csak lehet. Bűzfa vesző, nézd! Az új konyhai cselédek betöréséhez. Még egy feljegyzési konyham. Hányszor mondjam még el? Ha leesik a földre, attól még lehet enni. Meg lehet enni.
no end of it. I can store an army. Ez felfele viszik. Ja. Mi ez a bizonyos kameraforgatás, valami filmilom, valami mit tudom. Ez is valami hiba a játékban, vagy ez? Első vezérem, második fejezet. Napjainkban igen keveset tudnak az emberek a második bűn következményéről. Ó, higgy nekem, hogy mikor azt mondom, hogy a hívő, káptalanban járó népek szívükbe átkozzák a bűnös mágia használatát, köpködve újukat csettintve. Ám nem él ma már senki, aki ténylegesen emlékezne a rettenetekre, mi akkor hajdanán elszabadult. Ami a feljegyzés volt, az sajnos így megsemmisült, az eseményeik követek káoszban és nem törődéséségében. Nem törődésenységben. Csak a túlélők amma történeteit ismerik, amelyek a zavaros korokon át eljutottak hozzánk. Szájból szájra. És még ott van még a káptalan dogmája. Mi okít minket. Ám minden igencsak kevés mondhatom. Azt hiszem nem tudok, ha azt állítom, hogy a második bűn szabadította rá tégyászra minden élet élenségét, az éjfattyak áldázatból terjedtek, mint a legrosszabb járvány. A természet oly szívtelen erejét testesíti meg ők, mely gonosz szélként tört a világra. Későbbi veszelemről szóló beszámolók tudjuk, igen, így nevezik el az éjfattyak invázait, és keresve sem találhattunk volna jobb nevet rájuk, hogy az éjfattyak bármerre is járnak, és korságot és éjséget hoznak. Jelenlétük magát a földet is megontja, és az eget dühítően kavargó fekete felhők sötétítik el. Nem tudok, barátaim, mikor azt mondom, az éjfattyak tömeges gyülekezése, rettegett katalizma. Ó, menj! Úgy mondják, hogy azok az átkozott magiszterek, akikből az első éjfattyak lettek, magát az igazi földet is felmarták, hogy tört mélyutak sötétségében keressenek nyugodalmat, és ott az árnyak közt sokasodtak, szándékosan tervezve vagy hitük maradékából hajtva. Ki tudja? Megpróbálták felkutatni azokat az ősi isteneket, akiket egykor szolgáltak, és meg is találták, mit kerestek, Dumatot, az elsőt, az ősi istenek közül, kit a csend sárkányaként ismertek. Mielőtt a teremtő az első bűn miatt bebörtönözte volna társaival együtt a föld mélyébe. Mi volt az első bűn? Az, hogy elbitorolták a teremtő helyét az emberek szívében. Szunnyadó sárkány felébredt is.
mivel Galát követői kiszabadították a teremtő börtönéből, és őt magát is megfertőzte, akkor Dumát átalakult, belőle lett az első vezérdémon, kinek hatalmas szörnyű akaratát egy szentségtelen rohadó elme vezette. Az őt követő éjfattyú sereggel nyomában Dumát is felkért, szányra kapott újra az égen, romlás hozva a világra, mit a teremtő alkotott. Az ősi Isten egy egész világot felüló sötét vihar személyvé lett. Még a végén kiderül, hogy Korépiusnak a sárkánya, nem hogy véletlenül az lesz. Nem Seretintában a kostobasága 5 ezt követő napokban nem Szeritián kinevezése miatt egy botrány elkerülése érdekében azt terjesztették, hogy ez az igazi tábornok nagyszerű stratégia volt, aki egész műveletet egy titkos erő irányította, a titkos hely alatt a ruhatárát értették, még a saját beosztjottjai sem ismerték az arcát, és még az őrök is börtönbe vetették volna behatolásért, de miután a maszkját helyreállították, és mivel el akarta kerülni a zavarba ejtő helyzetet, a tábornok kegyes volt, nem Seritiánnal, és kiszabott ostorcsapások csak felét hajthatta végre, és megkímélte őt is urálta Bitófától, megengedték neki, hogy elhagyhatják Orléziát, azzal a feltételet, hogy jövőben nem Seritián lesz a neve. Mi a zöld? Képzeljétek el, hogy bemutatok nektek egy tárgyat, mely az én elképzelésem szerint vitatlanul zöld. És megkérdezem, ez a tárgy nektek zöld? Látszik? Zöldnek látszik? Természetesen felelhetitek azt, hogy igen, mert a tárgy színének megjelenését zöldként ismerteték fel, miután a világ megtanította, mit láttok a szemetekkel. De vajon az én értelmezésem a zöldre eltérítene teljesen a tiétektől? Mi lenne, ha azt mondjuk, belelátok az elmétekbe, és esetleg rájönnétek, hogy minden, amit én zöldnek nevezek, az én fejemben valójában piros. Ez az objektikussághoz való ragaszkodás nélkül mi csak sodronnánk a magányos tapasztalatok óceánján. Ígéretes kezdet Karsten Gróki, Orlézi Egyetem tanító, költő, filozófus előadásából. Ettől fogva az előadás minőség jelentősen csökkent, és végül gyorsan véget ért, amikor Gróki meghallgattatta a résztvevő diákokkal a silány megkomponált Óda a Zöldhöz című művét. Elmenekült az előadóteremből, miután a diákok tűz alá vették őt. Túlérett piros paradicsomokkal. Egy kicsit átmegyünk a pókhálón. Párvolen piramisai. Párvolen nevű sziget volt az első föld Tédiászban, amit meghódítottak a kunárik, és azóta is ők uralják. Ám amíg a kunárik felépítették a maguk csodáit a szigeten, gondoljuk csak a Kunadár városára, Párvolennek még azelőtt is megvolt a maga gazdag történelme. Hogy a Kun partjaira téved, szakítsátok el tekinteteket Kunadár csodáitól, és nézzétek a dzsungel felé.
Ott a hatalmas városok romjait látják, melyek csendben hirdetik, mi itt állunk. Párvolen jellegzetes anynövényzet fölé magasodó piramisai jó részt érintetlenek maradtak, még ha eredeti céljuk már feledésbe ismerült. Nem tűnnek síroknak, bár néhányan kamrában vannak gondosan konzervált holttestek bámulatos módon. A piramisok arányai matematikai tökéletesek, mivel oly pontos elrendezésűek, hogy azt feltételezik, hogy tudományos célt szolgáltak. Talán csillagvizsgálók voltak. Advan Téziráltesz megfigyelte, hogy a pálvalani piramisok látszólag tökéletesen illenek a szólium csillagképbe. Többet tudunk a piramisokon, mint az emberekről, akik megépítették aliket. A kunárik hódítóként érkeztek Párvolenbe. De arról már nincs történelmi feljegyzés, hogy a csatát vívtak-e volna a sziget partjainál. Egy civilizációnak meg így hatalmas városokat képes építeni biztos lett volna védelme, hadserege, és talán még a kunárik számára is idegen fegyvereik. Akkor miért van így kevés bizonyíték az ellenállásra? Egy kérdés továbbra is fennáll. Mi lett a templomaikkal? A falakat borító levelek és indák alatt még mindig kivelték azokat a díszítő, stilizált véseteket. Festék már rég lepattogzott róluk, de a körvonalok tisztán látszanak. Tekervényes tengeri lények, hajóások, zenészek, íjászok is. Királyok itt-ott ura alakat ábrázolnak, magasak, szarvuk van, és még mindig hatalmi méltóság teljes helyzetekben jelennek meg. Mik voltak ezek a szarvas alakok Párvolen ősei számára? Szertartásosan megkoronázott papok, ősök, talán istenek? Meg lehet, sosem tudjuk meg az igazat. De amikor a kunárik megérkeztek a tengerből, látták, hogy szarvuk van, s a kunszavát hozták magukkal, talán nem is hódítókat. Láttak bennük Párvolenak, hanem régi legendáikat visszatérni hozzájuk. Ez mind csupán feltételezés. Párvolen népe most már a kunári ősi civilizációt félredobták, mint egy régi gyerekkori játékot. Piramisok mégis állnak, s a régi városok is magával, a szigettel együtt. Egy napon a nagyszerű tudósok talán hallják, mit akarnak mesélni nekünk. Még mindig nem jöttem el oda, ahova kellett volna. Most egyik, azt mondja, érzéki elősz 869. De most ide kerülnek a különböző italok, vagy mi? Amiket eddig találtuk. Igazság szerint ide akarnék eljutni, de mennyire nem sikerül. Ja, hát ott fel lehet menni, jó.
Nem lehet felmenni? Ha? Strangest thing, when I reached down, my dagger was gone. Just gone. Know where I found it? In a barrel. The thing was filled to the brim with daggers. Got the strangest feeling. I know someone took it right off my belt, but I can't recall who. Gyilkosság a felső 5. fejezet. Jeflán kapitány az iroda előtt várakozott, amikor Donen Brennovics legyőzetten kisonfondrált. Nem kapunk elfogató parancsot, igaz? Kérdezte. Jevlán szinte megkönnyebbülten. Nem. Donen tekintete találkozott társával, kölyök, alig 20, és úgy nézett, mintha épp most sétált volna be. Kvörkol kaszányájába valaki. Krumpli földjéről magasabb és szélesebb volt a többi őrnél. Jevlán nehézkesen mozgott, mintha nem tudná, hogy hogyan használja saját végtagjait, vagy mintha alacsonyabbnak hinné magát. Vonalott túl a nagy páncélján és a görnyett előre. Egy erősdit játszó gyerek. Túl zöldfülű volt, hogy egy gyilkosságnak a nyomozásához. Talán jobb is, hogy mondta Jevlán, mintha csak Donen gondolatait ismételné fennhangon. De fél lábbal már kint vagy az őrségből, én meg elhallgatott, majd felsóhajtott. A nemesek kikérdezése az éjszaka közepén nem igazán tartoz a kiképzésemhez. Donen kölykre bámult. Városőr vagyok, te is az vagy újonc. Senki sem úszhatja meg egy gyilkosságot, amíg szolgálatban vagyunk. Jevlán kissé kiúzta magát. Akkor mit tegyünk? Kapitány, bizonyítékot akar, mosolyodott el Donen. Hát szereztünk neki egy bizonyítékot. Igazán eredeti. Vala akarsz feküdni, másszál fel az emelet. Ekkora, jó, legalább tudjuk, hogy néha. Merre kell menni, hogyha...
Inquisitor, I've found where the Red Templars come from. Therenfall Redoubt. The Knights were fed red lyrium until they turned into monsters. Samson took over after their corruption was complete. How do you know Samson? He was a Templar in Kirkwall, until he was expelled from the Order. I knew he was an addict, but this... Red lyrium is nothing like the lyrium given by the Chantry. Its power comes with a terrible madness. The Red Templars swarming Haven were proof enough. We cannot allow them to gain strength. The Red Templars still require lyrium. If we find their source, we can weaken them and their leader. Are you angrier at Corypheus or Samson? I don't know. Samson at least should know better. Caravans of red lyrium are being smuggled along trade roads. Investigating them could lead to where it's being mined. If you confront them, be wary. Anything connected to Samson will be well guarded. As leader of the Inquisition, you... There's something I must tell you. Whatever it is, I'm willing to listen. Right. Thank you. Lyrium grants Templars our abilities, but it controls us as well. Those cut off suffer. Some go mad, others die. We have secured a reliable source of lyrium for the Templars here. But I no longer take it. You stopped? When I joined the Inquisition. It's been months now. Why are you doing this? After what happened in Kirkwall, I couldn't. I will not be bound to the Order, or that life any longer. Whatever the suffering, I accept it. But I would not put the Inquisition at risk. I've asked Cassandra to... watch me. If my ability to lead is compromised, I will be relieved from duty. Are you in pain? I can endure it. Itt azért lírium félig, mindig ezek a templomosnak olyan lenne, mint a drogoznának. A Cassandra is mondjuk templomos, csak ő nem használja, azon jó volt, hogy nem templomosokon belül a kutató, de... Thank you for telling me. I respect what you're doing. Thank you, Inquisitor. The Inquisition's army must always take priority. Should anything happen, I will defer to Cassandra's judgment. Vallomás a lírium függőségről. Yes? You and the Red Templars leader seem to have personal history. When I arrived in Kirkwall,
Samson and I shared quarters. He seemed a decent man at first. Knight Commander Meredith later expelled Samson for erratic behavior. He ended up begging on Kirkwall streets. He committed further crimes, but managed to evade the Order's justice. Now Samson serves Corypheus as his loyal general. Nem tudom, hogy ez valamelyiknek Illyriumot kellett. Mert Izabellának volt egy olyan küldetése felajánl, vagy valakinek Illyriumot, vagy valami hasonlót kellett, mert nem tudom, hogy az a Samson. Why do you think Samson joined Corypheus? He had a chronic lyrium addiction. He spent every last coin buying it from local smugglers. Perhaps Corypheus flattered his vanity, gave him purpose as well as lyrium. Perhaps that's all it took. It sounds like Samson had a miserable life. The Order expelled him, but he had choices. He could have found another path. I don't understand how he became so powerful. Even with red lyrium, Samson's glory days are long behind him. At your service. Is there anything I should know? Repairs to Skyhold's fortifications are progressing. Our scouts report no immediate threats in the surrounding area. We are fortunate Solus knew of this place. That's all for now. Another time then. Yeah, later, Mount Lawton. Hát abból ez egy szempontból jó, hogy most csak így egy út van, csak ez könnyű megvédeni térig, mert itt csak a menekülni kell, akkor van szó. Thank you. You all right, sir? Someone left sliced plums on the windowsill again. The juice is attracting flies. There are spiders everywhere. The plums were right in front of me, but I can't quite recall who took them. Erre a szekrény az emléktárgyakhoz leszállítva egy szekrény, mely alkalmas egy hölgy ritkaságának tárolására, az az erőforrás lehetővé teszik, hogy ilyesmikre költsünk Morrisról. Alábbszere megjegyzése és napló megjegyzése, valamint szere elnagyolt rajza, amit nyelvet ölt. Kap be, Morris! Olmiknak kell a hely. Olmi, zászló, kör, puha. Gyík, kihúzva, durva és hátborzongató. Halla, hamis. Egy igazi büdös kártya, nincsenek szava, kehely, szép pohár. Pohár, szép szar kehely. Üveg, szürke őr, erős. Üveg, de Winter, gyenge, de mint a pisi. Hülye kard, egy kicsit férfolt a szövegen. Sejem, vesszők, nem számszeri vesszők. Lány, csinálj valamit. Azt hiszem, hogy az a Bard, Meridien megpróbál engem felcsípni. Az a dal nagyon szar. Mint egy kisé nem lenne százas. Hey you, I have
Let's hear what you've got. Jump right in, huh? I like that. It's a Red Jenny thing. I got a tip that some noble stiffs are arguing over Verschel. Land squabble. They're getting little people beat up. So I need you to go to your big table and send some people to walk through town. Just walk through? Just walk through. Easy, right? Was this a tip from one of your friends? Not a Jenny. Just normal angry people getting sick of being in the middle. I don't usually hear about things this far away. But having a friend like you is like getting really big ears. Bigger than normal, I guess, because we both... Never mind. Who's asking for this? I'm asking, because I heard people complaining. See, when nobles fight, it's not them. It's their little people stuck in the middle. It's like a polite war, so no one pays attention. But if you march through, the people up top feel threatened too. Stuff like this is always happening. Good sovereigns to be made if you're one of the few who notice. What does the Inquisition get out of this? Nobles think everyone is out to get them. So when your helmets march through, both sides will think the other's your ally. Both get scared, both make deals. Worst case, you get a little bump among the people just because they see you active. Can't promise anything, but something will happen, just like always. All right, Sarah. I'll have someone look into it. It's fun, right? Being important without doing a thing. Well, not much of a thing. Not everything has to be torn skies and ancient arseholes. Every little thing makes a difference somewhere. That is us. Demon armies and wardens, and Varric has exactly who we need. The big talker just knows everything. I was thinking you and I should get to know each other. You've got a pretty way about you. We can see where that goes, if it goes the way I like. I mean, maybe. Yeah, maybe. And I am a good judge of people. I don't date pricks. Really, because prick and prick... Look, you're nice. Let's travel around more. I get to know you. We'll see. Sitting and waiting. Great, yeah? So you like to have fun. The Inquisition seems an odd fit. Why are you really here? Maybe you'll be fun, yeah? And to help people. It's starting to sound like you're looking for something more. It is. Mostly. Okay, fine. Let's talk and... I want to see. See what? I don't know. I've got all this chantry stuff in my head. And it makes sense, right? But it's fuzzy. I want to see if it's all really real. I just don't know if I want to really know. So I'm selfish. It's all for me. Count yourself lucky, I guess. Teljesen kissé zavart vagy, mint Meryl a második részben. Are things playing out the way you expected? Sandra laid it out, right? You're the big hat now. Gonna make everything the way it should be. Praying's nice, I suppose. Corypheus bit, though. Shite. Corypheus. Corypheus. Sack Splash. I know his name. Doesn't deserve the respect of me saying it, does he? I'll be back if I need you. Go on. See? What did I tell you?
can just up and... I hope I can help somehow. Maybe cleaning? Oh, Inquisitor, I joined. Sutherland, your worship. I saw some bandits, so I came to warn people. I'll let your warriors know and then stay out of the way. I hope I can help somehow. Maybe cleaning. Na. Lazítunk. Inquisitor. That's got a good ring to it. We're happy to be here, your worship. You need anything, let me know. We'll talk later. What's going on? See you later, Bull. Nice talking with you, boss. Kocsmai feljegyzések, IASZ verseny, szombaton minden részeit szívesen látom. Leliana nővé lesz a bíró, kivéve Veriket és Biancát. Ja, a Bianca az a micsodája. Inquisitor. And you are? The bartender. Cabin? Just the bartender? You were expecting... Well, welcome to the Inquisition. Thank you. Welcome to the tavern. Where did you study? I assume you're trained. In bartending? I'm no alchemist. You mix the bottles that don't taste like nug and you pretend to listen. I suppose I trained at home during feast day family visits. My specialty is ale. Old Antivan recipe. The secret is ale. What's the current mood? Hope in the face of reality. What's the word out there? Well, they once wore, now togs, now fashionable hats. Now they've seen something shiny. As you were. Inquisitor. Have you seen other wives? Visszaveszik az eget egy kocsmai nóta. Hallgassátok a dalunk. Mert így kezdődik őseink egy csatánk. Így énekelik. Senki el nem árul, senki el nem gyávul, iszunk, mert szívünk győzelemeskedik. Ó, megnyílik az ég, hogy kapuként szolgáljon, a hírnök megy elő, hogy bosszút álljon. Visszaveszik az eget bármi jár, visszaveszik az eget bármi jára. A szörnya nyomokban reménykedünk oda, nyakunkban egy sárkány vicsorog a foga. De lett egy erődünk, hol felerősíthetünk. Hát énekeljen mindkinek nincs dolga. Ó, megnyílt az ég, hogy egy démon ránk runcson. Andrés, te velünk nehogy vért oncson. Visszaveszik az eget bármi áron, visszaveszik az eget bármi áron. Néztünk vezérünk, megjött bátorságunk. Lásd, Corpheus, mi meg nem hátrálunk. Azt hitte, hogy ő győzött, de ezzel befürdött, mert az áldás volt rajtunk, és visszavágtunk. Ó, megnyílt az ég, hely, énekeljük folyton. Inquisitor, vezessen minket a fronton. Visszaveszik az eget bármi áron. Visszaveszik az eget
Minket nem fenyegethet, áldozatnak nem vehet. Nyílzáporokkal ér véget, mi tartunk az ünnepséget. Legyőzzük a rémséget, visszaveszik az eget bármi áron. Ezt úgy most. Írnök pihenője. Mindenki, aki itt szolgál, betér oda, ide egy sörrel megáll. Katonák kedvenc helye, ez a hírnök pihenője. Ez más tészta, most direkt felálltál a székére? What are you doing? Listening. Eyes rough, jangling armor hurts my ears, back aching, fingers too clumsy for knots. Wind cool like Aunt Eloise's pond, lips scalded as I sip, warmth blossoms, first kiss in the barn, what was his name? Tin jangle as the blood spills, Pierre's wrapped body on the wagon to the chantry, 5 more minutes, my fault. Can you listen to anyone's mind like you did hers? No, they have to need me. Pain, fear, sadness, guilt, anger, hurt. Things I can fix. Can you do something for her? Yes. It's okay. Nothing you did mattered. What? Who are you? They lie there, and sometimes they die, just like Pierre. You can't save them. I don't know who you are. Wait. That didn't work. Let me try again. You'll forget me in a minute. What are you going to do? Make her forget me. Then do it again, the right way. Cole, stop. Inquisitor, your worship, what are you doing here? Is this man with you? Yes, sorry to trouble you. How do I do it right if I've done it wrong and I can't make her forget? Don't root around inside her head. Treat her like a normal person. Your worship, is there... Do you need something of me? You were sad. Of course I was sad. A man died because I couldn't save him. It wasn't your fault. You could work until you fell over, and you still wouldn't save everyone. Thank you for saying that. Excuse me, your worship.
she's not better. She needs time to work through it. If I'd done it right, it would have worked faster. Then you have time to work through it too. I don't understand. But thank you for trying to help. Mhm. Ja, ez a kapuhoz visz ki. Somewhat off-color today, Inquisitor? An excess of bile, perhaps? Might I bleed you, or offer a herbal tonic? Ja, inkább adjuk ezeket a gyógymódokat. Haven was a cock-up, Herald, Inquisitor. But you did right by me, and others. We'll pay you back. How do you know they won't attack here? Téglapecsét. Égvárban téglák vannak. Találtam egy téglapecsétet, amit az elődjeim feljegyzéséből ismerek. Véges végben égették ki, mielőtt kifosztották 480-ba. Az Olézia volt, de ez a stílus már nem az, amit valószínűleg zsákmányolták. Lehet, hogy még több is, de az idő régen elmúlt már. De az már az Inquisitor. De ez az Inquisitor esetleg tudhatja, hol élnek most. Kálon kőműves. A mi ügyünk kárpótlás egy nagyobb gazt tettél. A múlt bűnni hamarosan elhalványulnak. Az a helyi inkvizíció otthona lesz, de küldünk egy üzenetet véges végbe, hogy helyreigazítsák történelmüket. Kálem parancsnok. Na. Oh, Bells, it's you. Morris. Sir Morris, I suppose. I am serving as quartermaster for Skyhold and its arriving throngs. Stores are growing, and so long as we have fair coin to restock, you and yours will be well served. How's it going? Do we have what we need? Our capacity increases, as do our requests to suppliers. I've had to threaten some contracts. It was exhilarating. The previous quartermaster survived Haven. Where is she? She had views. Has views. Perfectly legitimate ones if you share them, Inquisitor. I believe it was felt that your quartermaster should be more palatable now that the Inquisition is in Orlais. She continues to serve, just not at the fore. What makes you ideal for this position? It's an important one. My family has ties to several freehold militias, as well as cousins acting as officers in Ferelden and Orlais. And your qualifications? My family holds treaties with 3 new money Tevinter houses, and a rare Orzuma contract with a Paragon namesake. And your qualifications? To be honest, Your Worship,
That was my question. I am the nexus of a dozen threads tied by others, designed to cast the widest and most appealing resource net. But I will rise to the occasion. Skyhold will want for nothing. I swear it. As you were. We are here for you, Inquisitor. Legtöbben micsodán felújítás minden, te neved a szerepel rajta. Ezeket is hányszor már megcsinálja az ember, az még mindig dobja ezeket a recepteket. Na, az már újdonság, ez nem volt ez a fej. Szellem eszenciánk van 3, fatelep kéne 3 kőfejtőhoz. De most a egyszer 3 micsoda, azt utána most ezt elhasználtak, akkor nem tudom. 30 vérlótusz. Szóval is a vizes helyen tudom szedni, hogy az örményfűvel keverem a vérlótuszt. Akkor lesz, ha ezeket megtalálom, akkor fog konkrétan az erődünk fejlődni. Consider it done. Hoppám, nem megyek haza, tudom mi történt a menedékben, ott voltam. És én nem félek a haláltól. Ha egyikünk sem elég bátor, hogy kitartson, akkor mindannyian el fogunk bukni. A fiad vagyok, ha senki másban nem is bízol, bíz bennem. Bennem bíz. Az Inquisitor az egyetlen reménységünk. Arra is szeretnélek megkérni, hogy ne használj többé ilyen hangnemet. Ha az Inquisitorról beszélsz. Ő nem olyan, amilyennek hiszed. Nem próbál meg a mennyei helyébe lépni, csak általában és nem is akarna istenné sem válni. Tudom, nehéz számodra egy tündét lát ilyen hatalmi pozícióba, de azt hiszem, ideje átgondolnád, miért ézer így irányukba. Nem melegszem Andersze történeteire, és a tündékre, akik segítettek neki. Az Inquisitor valóban Andreste hírnöke, talán Andreste üzen nekünk általa, hogy engedj el az ostoba gyűlölködésünket. Csak remélem képes leszek belátni, hogy én ezt akarom, és ezt érzem kötelességemnek. Azt hiszem, anyám büszke lenne rám, de tudom, hogy ő azt akarná, hogy te is büszke legyél rám. Fiad és elkötelezett inkvizíciós katona. Estris. Röpiből hallassátok hangotokat, üdvnétek, Inquizíció. Remélem izgatottan várjátok a következő találkozásunkat. Én egész biztos. E sötét időkben barátság és éneklés tart minket távol a kétségbeeséstől. Emeljük hát fel a hangunkat és szellemünket. Íme az ének, melyeket meg fogunk tanulni a következő hetekben. A dalszövegek és kották megtalálhatók az irattárban, készüljetek hát fel rá. Viharparti kikötés, tűzköre, lány a vörös ágónál, Nugis balodája, Hending felterítő keménye, küzdött ezért a dalét, ezért ő fogja levezényelni, mennyei, ragyogó Luciája. Hova tennéd az aranyamat, avagy a vígkocsma? Jászengróf kivoglalása.
Győzni fogok. Habár sok szavazat érkezett Anderson Mambarie című daljára, úgy döntöttek, kihagyom a listából. Mivel eddig valahányszor elpróbáltak ezt, a kórustagok elég síralmas teljesítmény nyújtottak. Fejenk Inquisitor. Utóért megértem, hogy néhányan ellenzik a kiválasztott nevünket. Inquisition. Ha nincs jobb ötletetek erre, ne kritizáljatok. És nem, a híres hírnökök nem a legjobb név. Nem jobb név. Ez ott mit? Oda el tudunk ugorni, vagy bár nem hiszem. Nem is engedi, hogy átugorjak a korláton. Várja? Micsoda van, de ez nem tudom miért jöjjön fel. Mert nála nincs egy ajtó. Nézzük, azt mondja. Van Kellen. Cool. Josephine. Vivian. Verik. Solas. Dorian. Leliana. Bekul. Varzsibika. Sarah. Cassandra.
Nem haditanást akarok. Inquisitor, I was just inspecting our new headquarters. Foundation cracks, nesting animals, and miles from any centers of civilization. The staff must make it presentable if we're to receive any visitors of distinction. The people coming know we just survived Corypheus and a dragon. And they must be confident we are able to do so again. The mages are showing great trust in you. They need to feel safe here. Do you not feel safe here? I've had difficulty forgetting Corypheus's attack on Haven. Do you know who first leapt to arms? Our workers. They were so proud of our cause. Corypheus simply cut them down. So much screaming after that first blast of fire. So many people turned to ash. We lost far too many good people to that monster. I'm sure they'll find rest with the Maker. Well, before I return to my duties, allow me to congratulate you on your appointment as Inquisitor, my lady. I will now bring diplomatic issues to your attention, and I'm more than happy to help with any situations that arise. I'm loath to part from such pleasant company. Would you care to walk the castle with me? Oh, well, a tour then? Let me fetch the steward. That isn't precisely what I was hoping for. Well, do let me know if you change your mind. Now I must find someone to prepare the guest quarters. Na, ez is úrizálma, mit Vivia. What can I do for you? I'm interested in what you told me of yourself in your studies. If you have time, I'd like to hear more. You continue to surprise me. All right, let us talk. Preferably somewhere more interesting than this. Most el kell egy titkos helyre menni, vagy most mi? Jöttőképpen jön bele. Hol kell ennyire elmenni egy most?
Nem elég, hogy egy töltőképernyőn a két tippeket, mint még itt várni kell még itt is, hát ez duplán szórakozik így a... Neki érdekes húzás, minden. Ezt nem lehetett volna rövidíteni, úgymond ezt a... Most visszamentünk a meredékbe. Why here? Haven is familiar. It will always be important to you. We talked about that already. I sat beside you while you slept, studying the anchor. I'm glad someone was watching over me. You were a mystery. You still are. I ran every test I could imagine. Searched the Fade, yet found nothing. Cassandra suspected duplicity. She threatened to have me executed as an apostate if I didn't produce results. I would never have agreed to that. You were in no position to argue. You were never going to wake up? How could you? A mortal sent physically through the Fade. I was frustrated, frightened. The spirits I might have consulted had been driven away by the breach. Although I wished to help, I had no faith in Cassandra, or she in me. I was ready to flee. But you stayed. I did. I told myself, one more attempt to seal the rifts. I tried and failed. No ordinary magic would affect them. I watched the rifts expand and grow, resigned myself to flee, and then... It seems you hold the key to our salvation. You had sealed it with a gesture. And right then, I felt the whole world change. It was that impressive to see me awake. You had walked in the Fade. I have explored the Fade more than anyone alive. But even I can only visit in dreams. But you might have been able to visit me here while awake. What do you mean? Where do you think we were? This isn't real. That's a matter of debate. Probably best discussed after you wake up. Most elhitetted velem, hogy a menedékbe vagyunk, holott mégsem. Matrixozunk. Ezt a beszélgetések álmodjuk. Ezt ezért most megint töltőképernyőt bámuljuk, és átvezet a videót. Ebben a blöcska lenne pláne, nem oda tesz visszaszólást, azon beszéltem vele az elép. Teremben, ahol mások, akkor nagyon jó. Hát ezt csak egy kis negatívnak tudom így felmenni, de csak lehet az engem piszt. Hát ezt visszarakta a nappalinkba, vagy minek mondja. Persze, itt nincs gyorsutazó állomás.
Ott lehet valami később fog megnyílni itt az a lenti rész. Yes. Lehet az a rész, amit az Viviennél, ami van az az ajtó. Ez konkrétan ez levisz amoda. Mert ott fent van egy ajtó. I heard of your verdict on Alexios, Inquisitor. Servitude is kinder a punishment than I would have given, but I won't complain. He may wish you'd done worse. My fellows have some interesting ideas on exactly what he can do as compensation. You're not still the Grand Enchanter then? Any claim I had to the title ended along with the Circles of Magi, although some still call me by it. Perhaps the Circles will one day be resurrected. If so, another will take the position. Until that time, I lead my fellow mages by default. I will do what I can for them. I trust everything is well with the mages. There have been a few scuffles with your Templars, but overall, it is going well. I'll leave you to it. Ja, nem ő. Most várjuk. Itt el lehetett sonyulni, de konkrétan az ajtót nem enged oda. Vagy ahhoz. Na, megint néztünk egy konyhát. Sleep well? I've never done anything like that before. Do you regularly talk to people in dreams? No. Consider that one more rule you have effortlessly broken in your rise to power. I had no idea that the anchor would allow you to dream with such focus. It is truly remarkable. But I am reasonably certain we are awake now. And if you wish to discuss anything, I would enjoy talking. I need to know more about Corypheus. You shamed him when you destroyed Haven. Spoiled his glorious victory. It would be worse to acknowledge that you had done so. He must continue on his course or show weakness. He will return to his plans to throw Olay into chaos, and then conquer it for Devinter.
We'll talk later. Goodbye. Azt mondjuk, hogy valami van Leliánán, de lehet, hogy fentebb. I ran into Fiona. Seems you have Alexius serving the mages. There's some justice in that after what he did to them. Maybe one day he'll realize it. I should go. I do rather like watching you leave. A request has been made of you, Inquisitor. Here it is. What is your evaluation of how we're doing? Adequate. Based on the partial improvements to Skyhold. As you were? Yes, Inquisitor. Más galambokat, ha az üzenetküldésetet nem Leliánnak ezeket a varjakat, vagy minek mondjuk. Vagy hollókat. Vagy posta galamb, most mondom mindent, posta varjuk. Inquisitor. At your service, my lady. Anything I should know? It seems that the Orlesian army is awaiting our next move. Some of the generals are sympathetic to our cause, others are still suspicious. Our actions are under a great deal of scrutiny. The Divine's death hit you hard. How have you been feeling? Oh, you are referring to my outburst in Haven. I am much better now. Justinia was such a dear friend and there were so many things going wrong. Sometimes it's best to talk these things out. I was with a hero, Ferelden, when he defeated the Archdemon. The Maker brought us together, and then I watched him die. In that instant, I felt the Maker's presence grow cold. One moment a cherished child, the next abandoned. And then, when Justinia was killed, I was angry. I felt betrayed. But I shouldn't have let my emotions get the better of me. I'm sorry. Don't apologize. You were grieving and upset. I understand. Thank you. Now enough of this. Let us think more pleasant thoughts. Bár nem tudom, hogy tényleg, mondjuk az első részt úgy játszottuk volna végig, hogy túléle, akkor is ilyen. Ez a párbeszéd így zajlott volna. Vagy akkor boldogan én még meg nem haltunk című.
Hát megint a bábút zaklatott. Something is troubling me, Inquisitor. Leliana is receiving reports of mages becoming possessed, Templars going rogue. No one is dealing with these matters. I was hoping we might, before they get worse. We can certainly look into it. I will mark these incidents on the map as I learn of them, Inquisitor. And I would be pleased to accompany you if and when you investigate. Do you have any advice for me? Tell that demon, what does it call itself? Cole. Tell it to leave. He may not mean harm, but that does not mean he will not harm us. Spirits are not creatures to take at face value. Be cautious with him, Inquisitor. Just give you Do you have any advice for me? Treat Dorian with caution. It's possible he could be what he seems. A Tevinter mage wishing to do better than his countrymen. What if he is not? At best, his presence makes the Inquisition appear to have questionable allies. Most kéne vagy kivégülve. Do you have any advice for me? Watch the treasury carefully, with that Sarah present. You think she's here to rob us? Possibly not, but I would hardly put it past her. Akkor most verik kell, vagy többével mi a Do you probléma? have any advice for me? It's good that you recruited Enchanter Vivian into the Inquisition. Na ezt most She is helyesen, igen, ambitious, most... but has always shown sense in her dealings with the Chantry. My advice would be to watch her, but heed her when she speaks. That one wastes no words. Do you have any advice for me? Nothing that you could not think of yourself, Inquisitor. That's enough for now. Another time, then. Befejezetlen ügy. Öld meg Lucien. Most kapunk ilyen... Nem ízik. Íme a pokol. Veriknek van egy Hawk nevű barátja, aki egyszer már harcol Coripius ellen. És most attól tart, hogy a szürke őrök az ősi éjsvártyú befolyás alá kerültek. Hawknak van egy szürke őr kapcsolata, aki talán többet tud mondani erről. 8 hatalmi pont kell, az megvan. Találkoz Hawk szürke szövetségesével Crestwoodban. Menj a terepasztalhoz, hogy felkutasd a szürke őrt. Öld meg a démonokat és szerezd vissza az emléket. Vad szemek és vad szívek. Szelin élete és vele együtt az egész Olézia sorsa veszélyben forog. Az Inquisitornak közbe kell lépnie. Szükséges hatalmi pont 30 kell hozzá. Menj a tanácsterembe, hogy kitaláljátok, hogyan juthattok be a téli palotába. Ezek a fő küldetés. Inquisitor szakosodása. Eljött az ide, hogy az Inquisitor elsajátítson egy harci technikát. Csak is a legjobb kiképzők jöhetnek szóba. Keresetek harci kiképzőket a terepasztalnál. Szükséges egy hatalma pont hozzá. A belső kör. Ez folyamatban van. Hát a kihalt mocsárhoz, gondolom ott van egy lezárt ajtó, amihez valami képességgel ki tudjuk nyitni, az azért nincs meg a másik. Empress Dulom területet még nem is voltunk ott, vagy a nyugat végi erekieknél. Befejezetlen ügy. A kutatók különös eltűnése óta néhány magas rangú tisztjük szabadon garázdálkodik. Segíts Cassandrának levadászni a célpontokat. Öld meg Lucien öböli Leót a nyugat végén. Öld meg őszinte Gordont Empress de Lyonban. Öld meg Jeplert a megkötetlen smaragd síroknál. Öld meg Rebinger Torn lovagot Fereldeni ország elvény.
öld meg Érdebárd lovagot, szentséges síkságú. Verhelyi felvonulás. Szer azt mondja, hogy baj van. Vercsírben kérelmezte az inkvizitóra jelenlétét néhány katonegység átvonulását a városon, hogy ráijesztenek a nemesekre és az ottani lakosok, akik az ottani lakosokat zaklatják. Szervez be egy katonai felvonulást. Vercsírbe. Lehet, hogy mit tudom, egy terepasztalnával. Vöröskő, mint 12-ből eddig 3-at találtunk. Volt egy, ami csodálni, csak arra nem tudtunk átmenni. Hajna előtt. Az Inquisitor hasonlóan Coribeius sok időt, energiát fektet be egy belső kör kialakításában. Sámson az egykori templomos Lérium függő, és most a vörös templomosok vezére. Kellen jól ismeri Sámsont, és úgy hiszi, hogy eltakar vörös Lérium csempésző karavánokat a marag síroknál, közelebb viette az inkvizíciót a kézre kerítéséhez. Csempészek megtalált levele 3-at kellene hozzá. A mélyutakon még nem voltunk, katasztrófa a mélyutakon. Borzalmas sürgős segítséget kér az inkvizíciótól. Terepasztalnál megtudhatod miért. Vizsgáld meg a viharparti szakadékot a terepasztalnál. A viharpart már elvileg fel van fedezve. Csak volt egy terület, ahol nem tudtak átmenni. Anna vörös lilium, smaragd smírokon nem voltunk még. Szép parti bizalma. Egy szép parti néven ismert erdőlakó felkereste az inkvizíciót, hogy állítólag értékes információval szolgál. A segítséget kap az erdők szabad népe, smaragdok smírnál gazdálkodó bandita lázadók elleni harcában. 8 hatalmi pont kell hozzá, menj a terepasztalhoz. Empriezere, jól időzített beavatkozás. Jelentések érkeznek vörös régium jelenlétéről, lehetséges vörös templomos tevékenységről. Emperor de Lyon, Tulum, Lyon hegyei közt egy helyi báró segítséget kért az inkvizíciótól, 20 hatalmi pont. Szentséges síkság, csend a síkságon. Lelian aggódik, mert nem érkezik információ szentséges síkságról, mióta Gaspar és Szelen serege is visszavonultak saját táboraikba. Szóbeszéd járja a dezertőrökről, de azóta sincs más, csak csend, Lelian és Kellen egyetértenek abban, hogy bármi is folyik ott, annak megéri alaposabban utálja rá. 8 pontba kerül a telepasztalnál. Tiotet oázisban voltunk. Az kitartó vagy, hát szilánkokat kéne ahhoz keresni, hogy ott ugye az örök tűz. Volt egy lezár, ahol a kulcsot kéne megtalálni. Mennyit ér? De nem találtam azt a bányász, hogy hol van, mert a tábor mert van, nem volt. Derhát, mert Hákon agyarai. Brem Kerék, az Ólézi Egyetem professzor üzenet küldött az inkvizíciónak. Úgy gondolja, Derhát medence nevű távoli területen olyan titokra bukkant, melynek mind az akadémiai kutatások, mind pedig az inkvizíció szempontjából előnyösek lehetnek. További tájékoztatást személyesen ő fogja szolgáltatni. Igen, ugye előbb fel kell volna a területet hozzá. Országelve. Van egy térkép a vízesésről, amit meg kéne találni. De ezért kell nekünk egy Felarandis nevezetű. Meg volt van még egy sárkány is, amit le kéne esetlegesen győzni.
Sziszegő sivatag, homok és romok. Erős venatorik jelenlét van a sziszegő sivatagon. Már önmagában is furcsa, hogy egyáltalán oda küldték őket, nemhogy ilyen nagy számban. Itt vagyunk jelenleg az égvárba. Egy zöldebb kert. Megfelelő anyagok birtokában elvégezhető fejlesztés égvár kertjében. 30 örvényfűvünk van, minden gyökérből megvan a 30, vérlótuszból kéne 30 darab. És akkor meg lenne a kertfejlesztés. Pompásabb udvar. Szóval kőfejtőt kéne egyet találni. Remek torony. Még ott 2 kőfejtőt, illetve egy fatelepet. Fejlettebb kovácsolás. Bűvöltes meg egy tárgyat, készít egy herittel. Egy mestermunkát. Rúna kovácsolás. Kovácsoltas egy rúnát az altemplomba. Nyugat vég. Irány a nyugat vég. Jelentés érkező, hogy szokatlanul sok utazó tart a nyugat vége. Nyugat-Orléziába található kiesterésésébe, mely szinte minden életet nélkülöz. Hát elvileg van 93, vagy nem tudom mennyi hatalmi pontunk, amúgy is a feladatok küldetések megoldásával felold egyet, ad valamennyit, egyet vagy 2 hatalompontot. Mi kéne vala. És interakcióba lépünk a vízre. Oldjak fel egy új területet. Menj. Van 3 küldetés folyamatban. Érek el az a növény. Itt van egy lezárt terület, mert nincs hozzá meg a képességünk. A sárkány ezen a részen volt, de a lovagot hol találjuk, az másitól.
melyik mágust. Hát lehet, hogy minél megcseréljük inkább, mert már nem egyik sárkány tüzet köp, mert van amelyik találtam, onnan is találkoztam, már még villám. Legalábbis a viharparton ott repült egyel, amelyik verekedett a óriással. Mondja, országában van vérlótusz, meg viharparton is. Semmi nem láttam harc közben milyen. Jó, van itt. Ezt meg kell talán az állítólag is van az a... Még ezt sem próbáltam ki, hogy ez milyen tulajdonképpen, de... A törvényfűtben nem kell nekünk. Hát mondjuk nem hallgattuk meg kicsoda, mit akar. Olasz állásmester. Word for you. What is it? You may want to look into this. De hányszor játszottad velem ezt a játék, mit tudom, igen. Tehát megyünk sárkányölőbe. Erre 12-es szintű volt. No.
Na most random újraindítja a sárkány. Tudszat innen, vagy már ott pár minket a micsodál. Aha, ott jön már. Gyertek erre, mert begyújtja. Nem állom. Nem a lelkédre, nem ebbe az összeállítási csapatba kellett volna. Már egy kicsit hátrébb megyünk, még nem engedélyezmente. Hát úgy látszik, nem mindegy. Pereldeni fagyos hátú. Hát a tűznek dobált, azt és azt mondod, hogy na mindegy. Ajajajajajajajaj. Hát nem nagyon sebződik. Hát ezt lehet nem... Zombivel támadod, de immunis. Nem tudom. A szolász támadásaért immunis vagy mire? Lehet vasbikát kellett hozni. De most odafele húz bennünket a szárnyaival. Akkor
Meg Cassandra valahogy elbír vele, és nem tudja nagyon sebezni. Colt viszont elintézte valami. Ajajajajajajajaj. Nem tetszik, mikor így fent van, aztán minket onnan fentről dövődöz. Ennyire nem fázok, hogy fűteni kell. Szinte majdnem minden immun is. De már meg ez a monza csapkod a szárnyával, az egyre közelebb húz magához. Lehet mérgezés kellett van hozzá jó láb. De még félig vitték le az életét, még annyira is. Már valami sebzi van, ami nem. Hát, de most külön minden testrészét sebezni kell. Jó, csak a levegőben van. Nem jó, hogy egy kupacban vagyunk, mert hogyha tűzlabdázik, az szevasz nekünk. Szállna már le. Egy kameramér, taktika, hogy miért... Én nem tudom megnézni normálisan, engedélyt fordítani annyira, hogy rálássak. Hát jó, akkor... Na, már ezek is jönnek. Áú. Hát persze, hogy anyuci meg fentről dobálózik tűzgolyókat. A fagyra érzékeny, pedig az, mit tudom mi, immunis, minden gyengítő hatás. Legalábbis a lába. Most itt neki minden a sárkányoknak külön minden testrészét kell. Immunus minden gyengítő hatásra. Most mondaná az ember, hogy tönkre tenni a szárnyat, azt akkor nem tud repülni.
Mert akkor kevésbé lesz mozgékony, megnyomorítjuk. Jobb lába van. 4003. De most itt is, most itt külön tesz neki jobb első vagy bal hátsó lába között különbséget. Hát szerintem majdnem mindegyik ugyanannyi értéket mutat. Mindegyik lábára. De Cassandra állt ellen a cuccot, de volt hamar be tudta gyakni. De nem tudom, hogy adja ki nekem, mert most hiába kattingatok itt a lábaira. Mert még konkrétan az is számít a varázsbot, hogy most hát tegyük fel alapban a tűzsebzéses, aztán mégis tud fagyot tudsz sebezni, mint itten. Így ezek. Akkor se szart se ér, mondjam azt. Mert még az is számít tulajdonképpen milyen a támadási képességem a varázsbotnak. Nem az számít, hogy a mágus melyik ezért jobb. Most már megint ez a odahúzós. Ez a kábítás neki, ez ordibálunk.
megint csemetéket hozó. Nem a... Na most mi? Már az azt jelenti, hogy a lába, hogy már nem mozog annyira. De nehéz így visszafele húzni. Ha meg a levegőből lövöldöz bennünket, akkor ne legyünk egy kupacban, mert a túlzottan nem jó. Na már megint lekábított. Most mi van, híleli magát, vagy? Meg fent aprítjátok őket. Hát igen, a fiókkal nem tud repülni le valamelyik. Azos. Ennek van távolsága, és ennek sok. Már megint ez a... Elfogytunk a hílelő cuccokból. Na már kól meg is. Hogy ez a...
Hát... Beam Slayer. That last burst of flame really Nézzem, well hogy milyen stood out. achievementeket, és a szénben nem biztos, hogy de. Szóval a fókusz, remek öve. Sárkány, fióka, fészek, sárkány, fióka, fészkét, megfekeretett kövek, csontok jelölik, meg néhány rettentően megégett sárkány, melyeket nyilvánvalóan alkalmi fegyverként használtak, bár láthatóan nem vált be. Erre nem gyűlik ez a fókusz tudsz. Obsidian. So, Seeker, your Inquisition grows. It was never my Inquisition, Solas. You did the brutal, thankless work of putting the wheels in motion. Do you feel no regret at letting that power pass to another? I did my part, but the power you describe was never mine to carry. I know myself, and I cannot be the leader we need. Thus, I have no regrets. You surprise me again, Seeker. Your opinion of me must be very low for me to surprise you so often. Not low, but realistic. Very few, however honorable, release power they have won.
Sárkány. Még a pikket megértem, hogy valamit lett belőle. Vagy vér mire való? Az hogy? Az beleraktátok oda? Kijelzi, hogy ott van egy tünde gyökér, de mégse lehet felvenni, mert konkrétan benne van. Megint egy programozási hiba. Na jó, elugrunk gyorsba a táborba, azt majd hónap onnan folytatjuk. Minden ott elment. Beruláltam erre az órára, még ott félig meddig enged elmenni, de... Valami ellen biztos, hogy az a darázsos fiola, de csak sárkány ellen kevés. Nothing to report, sir. Ez az igénylés, akkor ez a fejezetes asztal. Hát egyszerűbb lesz, mikor már 3-at lehet használni, mint csak ki 2. Bár... elvileg van még egy hely, ahol be lehet így szerezni. Ott. Még gyorsan megcsinál. Azt meg harcba kezdve honnan nézegetném most egyikvel jobb, vagy a bal láb, hátsó lába vérzik el jobban, hogy mindig arra figyeljük. Manuálisan nem tudom én megadni, mire célozzon nagyon. Jó, taktikai nézőben meg lehet adni, melyiket támadjátok, de... True enough. And how much did you need? It's good to have commerce restored. Na.
Még hány része játszottam, egyikben se találtam az is terent, még nem jelenne harcolni. Még nem is voltak fel. Tuningó van nagyon. Gondolom, a lila a legjobb cuccoknak. Vagy csak az az egyedi? A ritkaság. Kacotnak számít egy sárkánymandula. Én gondolom a sárkány nehéz páncélt már csak nem DLC-s tudsz. Ott van 8 óra játék. Az még a játék talán harmadán, ha jár.